Sziasztok, én Marian vagyok, kövess be a csatornámat, hogy minél több tartalmat láss, és várlak szeretettel a csatornámon, ahol együtt sütünk, főzünk, adalékanyagok nélkül, és most egy nagyon finom hentes tokányt fogunk elkészíteni közösen. Mutatom, hogy készítem. Mangalica húsból fogom elkészíteni, de te nyugodtan készítheted a bármilyen disznóhúsból is. Ez lehet comb, karaj, vagy amilyen húst szerettek. Füstölt mangalica szalonnát fogok használni, ugye a klasszikus hentes tokány elkészítéséhez, és minden tokány ételnek az alapja a füstölt szalonna. Én azért is szeretem így kockára vágni a szalonnát, mert akkor így hamarabb kisül, és én kiszoktam venni, amikor már kisült, mert nekem a gyerekek nem szeretik, hogyha úgy visszapuhul az ételbe, és ezért én mindig ki szoktam szedni. Most mutatom nektek, itt elkészítjük az alapanyagokat, hogy hogyan vágom fel a húsét. Ilyen hosszanti csíkokra vágjátok fel. Nagyon szép ez a hús, szinte mondhatom, hogy a gyerekek kedvence, az a tökéletes húsi, ahol nincs benne semmi olyan rész, amit ki kellene vágni. Gyönyörű ez a hús. Ilyenkor mindig hálát adok, hogy disznót vágunk, még hogyha fel is dolgoztatjuk, tehát nem mi foglalkozunk azzal, hogy nem itt nálunk készítjük, hentes dolgozza fel minden évben, de akkor is sokkal tisztább és egészségesebb ez a hús, mint amit most meg tudnék venni a boltokban. Tehát próbálj te is figyelni, hogyha húst veszel, akkor hentestől vedd meg, és tényleg ne legyen benne semmilyen vízmegkötő anyag, vagy egyéb olyan dolgok, amik ugye nem jók. Közben elkészítjük a hagymát is. Én most egy fej hagymát kockára vágok, és amit ugye nem mutattam, hogy közben feltettem a kockára vágott húsos szalonnát egy forró serpenyőben, elkezdtem már pirítani, és amikor már ilyen gyönyörű színe van, hát itt azért látszik, hogy én nem egyforma kockákra vágtam, nekem a gyerekek ezt imádják, tehát amikor meglátják, hogy ott van a kis tába, már jönnek oda lopkodni, nagyon-nagyon szeretik, és nagyon-nagyon finom is a sült szalonna. Itt még ami elmaradt, ugye csemegeuborkát hosszú csíkokra felvágtam, és ezt is beletettem egy kis tába, és majd a végén fogjuk hozzáadni a tokányhoz. Ezt az uborkát is én készítettem el, majd erről is lesz fent recept, hogy hogyan tudtok magatoknak savanyút is elkészíteni, savanyúságot is, és sokkal-sokkal finomabb, mint a boltban megkapható társaik. Amikor felcsíkoztátok az uborkát, akkor félreteszitek, és majd a végén már csak hozzá kell adni az ételünkhöz. Közben a szalonnát, itt már látjátok, hogy milyen gyönyörű, ilyen kisült belőle a zsír, ezt kiszedem, és utána ebbe a zsírba fogjuk hozzáadni az apróra vágott vöröshagymát, és üvegesre pirítjuk. Nem kell tovább, csak tényleg egy picikét fogjuk pirítani, és utána fogjuk hozzáadni a csíkokra vágott húsit.
Ezt fehéredésig sütjük, én tettem itt hozzá pici erdélyi sót, de persze a sima sóval is tökéletes. Itt sózzátok, borsozzátok, közben azért keverjétek össze, és lehet már itt látni, hogy milyen szépen fehéredik a húsink. Itt nyugodtan lehet nagyobb lángon a tűzhely, viszont ugye a hagymát az alacsonyabb lángon szoktuk, és a szalonnánál is figyeljetek, hogy alacsonyabb lángon legyen, mert hogyha nem úgy csináljátok, akkor meg fog égni a szalonna kocka. De itt már, amikor a húst pirítjuk, akkor nyugodtan lehet nagyobb lángon a tűzhely. Itt beletörtem egy 4 giriszkist fokhagymát, ezt is jól átkavartam vele, és még mindig pirítottam, és utána fogok hozzáadni, amit én magamnak szoktam elkészíteni, kis paradicsom kockák, ez sűrített paradicsomnak is mondhatjuk, és fölöntöttem még egy csöpp kis paradicsomlével. Én szoktam ilyeneket, én ezt sem veszem már a boltban, a napsütötte paradicsomból, amikor paradicsomlevet készítünk, akkor készítem el ezeket a kockákat is, és akkor így a fagyasztóba bent van, és bármikor tudom használni. Eszkerült még beletettem még hozzá egy kis vizet, és letakarva hagytam, hogy puhuljon a hús. Itt már, amikor újra kinyitottam a tetőt, már azért egy fél óra, 40 percet puhult a húsim, tettem hozzá mustárt, jól összekevertem, és babérlevelet is tettem még bele, amit nem mutattam a videóban. Egy 3-4 babérlevél is került bele, és elkevertem. Én ezzel a tésztával szeretem fogyasztani. Ha véletlen mondjuk még nem puhult meg a húsid, akkor nyugodtan egy pici vizet tegyél még rá, és takard vissza, és főzd puhára. És amikor puhára főtt a húsid, akkor add hozzá a mustárt, és a legvégén ugye hozzáadjuk a csíkokra vágott uborkát. Ezt is jól elkeveritek. Én nagyon szeretek beletenni egy picit tejfölt, amit kivettem egy picit a tokánynak a levéből, azzal elkevertem a tejfölt, és így öntöm most vissza a tokányra. Én ezt nagyon szeretem benne, mert szaftosabb lesz, és jobban be is fogja sűríteni nekünk ezt a tokányt. Ezt is elkevered, és egy picikét még vársz, hogy össze tudjanak rotyogni az ízek. Egy picit be is csukhatod, az uborka is, és minden ugye, ahogy belekerült, és amikor megkóstolod, akkor nyugodtan kóstolj rá, hogy kell-e még esetleg egy pici só vagy bors bele, de amikor megkóstolom, én nagyon-nagyon szeretem azt, hogy egy picit olyan savanykás, érzem benne az uborkát, a mustárt, tehát a babérlevelet, tehát úgy mindent érzek benne, és egy picit most az enyém paradicsomosabb lett, nem mindig szokott ilyen piros lenni, de most nekem ez egy picit pirosabb lett a paradicsomtól, de nagyon-nagyon finom lett az íze. Ilyenkor megint tehetitek egy picit följebb a tűzhelyet, hogy összerotyogjon egy kicsit ez az egész, de ez már nem sok, ez egy pár percet vesz igénybe, és utána már akkor el is zárhatjátok, és igazából kész is a tokány. Én még itt úgy gondoltam, hogy még egy pici borsot teszek bele. Úgyhogy amikor belekerült az uborka, onnantól kezdve egy 5 perc, és már kész is van a tokányunk, közben hozzáadtuk még ugye a tejfölt, és ezzel összerotyogtatjuk, és kész is vagyunk. Itt látjátok, hogy milyen szépen be van ugye sűrűsödve, és ezután már csak a tálalás fog következni. Nekem a gyerekek, amikor megérzik az illatát, akkor már jönnek ide, hogy ehetünk, anya? Csak egy picikét megkóstolhatjuk, úgyhogy nagyon aranyosak, és szeretik is. Ennél az ételnél elfogadják ezt a savanykás ízt. Itt látjátok, hogy milyen jó, szaftos, szépen összerotyog, és nyugodtan elzárhatjátok, ilyenkor már kész van a tokány. Én még itt egy utolsót itt kóstoltam,
Ha még úgy érzitek, hogy egy pici só, vagy bármi kell bele, akkor azt még bele tudjátok tenni. Ha nem, akkor jöhet a tálalás. Én ezzel a tésztával szeretem a tokányt. Ugye azt megfőztem sós vízben, és itt jön a tálalás. Hát ez nagyon-nagyon finom, és nagyon jól mutat így a tésztán, jó szaftos, ahogy látjátok, ott vannak benne az uborkák, a babérlevelet, azt persze a tálaláskor szedjétek ki, és én így imádom, amikor ilyen szaftos, és jó a tokánynak, a kislányom meglátta, hogy kiszedtem, és már jött is kóstolni. Nagyon szereti. Jó étvágyat nektek, készítsétek el, mert nagyon-nagyon finom, könnyen elkészíthető, gyorsan elkészíthető étel.